9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Hé, Doki, hová megyünk? Tudsz valami jó helyet? 2007-ben gyerekek, nagy dolgok születtek ott akkor. Irány, Pest-Szent Imre. Hétfő délelőtt Peti áll a ház előtt, melyik útra lép, komoly most a tét. Peti áll a ház előtt, szíve jobbra húzza őt, balra van az iskola, esze súgja, menj oda. De nehéz az iskolatáska, ilyen szép napos délelőtt. Peti áll a válaszra várva, hát ha lesz ki megszánja őt. Magas hegyek mögött hol a tenger pupikék, ott laknak ők a törpikék. Hatalmas fák között gombaházakban lakunk, és mindig vidámak vagyunk. De a törpök élete nem csak játék és mese. De a törpök élete nem csak játék és mese. Te nem csak játék és mese. Te nem csak játék és mese. Mi vagyunk az icikék, mi vagyunk a picikék. De
would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you. Az iskolás gyerekek sorsa nehéz, túl korán szól a vekker. Lustálkodnék, de a táska útra kész. Ilyenkor sajnos menni kell. Azt mondják rólam, milyen jó kislány, na hát. Pedig ha tudnánk, hogy nem csíped az iskolán. A sok leckét unom már, és inkább buliznék. A nyelvtannál, a mateknál van sok jobb dolog még. De az iskolában járni muszáj, még akkor is, ha fáj. Végre elmúlt ennek is vége, az iskola útvara üresen áll. Vége az évnek, pont ez a lényeg, a csomagom kész van, a küszöbön áll. Oly nehéz most jónak lenni, el se tudnád képzelni. Annyi mindent meg kell tenni, de nem ígérem, hogy jó leszek. Azaz egy fontos, legyetek jók, most már nem kell túl sok a holnaphoz. Legyetek jók, ha tudtok, a többi nem számít. Azaz egy fontos, legyetek jók, most már nem kell túl sok a holnaphoz. Legyetek most nekünk a játék, legalább egyszer még. Cause you know I'm all about that bass.
about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Cause you know I'm all about that bass, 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 about that bass. Turn the fucking bass up. Boys like a little more booty to hold. Boys like a little more booty to hold. Boys like a little more booty to hold tonight. Cause you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. Ladies and gentlemen, please welcome.
Következő vendégünk Hollywood és a világ egyik kedvence. A legjobb rossz fiú, aki szinte mindent eljátszott már. Különleges oka van annak, hogy ma itt van, és ennek nem sok köze van a filmezéshez. Az a hír járja Hollywoodban, hogy el fog tűnni pár napra a világ elől. Muszáj megkérdeznünk, hogy ez így van-e, s ha igen, akkor hová. Hölgyeim és uraim, következő vendégünk a világ legkedveltebb kalóza, Mr. Johnny Depp. Hi Johnny, szóval ne sokat tököljünk. Valóban eltűnik? Mondja már meg nekünk, hogy hova. Ugyan már, ne legyen ilyen titokzatos. Mindenki tudni akarja, hogy a nagy Johnny Depp hol a fenébe tűnik el. Nem mondhatod meg. Hát igen. Na jó, elmondom. A CIA-tól kiszivárgott, hogy Budapesten a Kastélydombi Általános Iskolában az idén egy olyan 8. osztály fog ballagni, akik a jövőben teljesen megváltoztatják majd a földi életet. Muszáj velük találkoznom, hogy megkérdezzem, miben segíthetnék nekik. Hát ez nem semmi. Ki tud még erről, Johnny? Őszintén mondja meg nekünk. Kivel megy? Kivel utazik? Na, tudnunk kell. Igazából csak egy barátomnak szóltam, akivel nagyon-nagyon sokat forgattunk együtt. Hát, ő is jön velem, de szerintem kérdezzék meg ezt inkább tőle. Kiera, egy újságcikkben láttam, hogy Budapestre utaznak Johnnyval. Nem. Pedig egyértelműen ezt írta ez a cikk. Johnny Depp és Keira Knightley hamarosan Budapestre a 18. kerületbe fog utazni. A CIA titkos kódja 008A. Mindent elhisz, amit az újságokban olvas. Pedig látom a szemében, hogy utaznak. Na jó, elmondom, bár Johnny ki fog nyírni ezért. Emlékszem, Johnny mondta a hotelben a forgatáskor, hogy menjek vele Budapestre, mert olyan fiatalokkal találkozhatok, akiket minden évezredben csak egyszer hord össze a szél a földön. Ezt semmiképp nem hagyhattam ki. A dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of a fairy tale, you can take the future, even if you fail. I believe in angels, something good in everything I see. I believe in angels when I know the time is right for me. I'll cross the street. I have a dream. I have a dream, a fantasy. I'll cross the street.
Down, that way, that way, that way.